Tisztelettel köszöntök mindenkit, aki ma hallgat és néz bennünket. Mai vendégeim Lakatos Rák Viktória és Kis Szilvia színművésznek. Üdvözöllek benneket a stúdiómban, és örök, hogy eljöttetek. Novemberben milyen volt az út Náczek fele? Nagyon jó, esős, de jó. Esős, de. Beszélgettünk. Igen. Beszélgettek arról. Beszélgettünk, úgyhogy gyorsan eltelt. Ahogy mondtam, a műsort azzal fogjuk kezdeni, hogy kicsit elmondjátok a gyermekkoratokat, hogy nőttetek föl, hol nőttetek föl, és utána megyünk tovább. Kivel kezdjük? Szilvivel. Akkor Szilvia, tessék. Jó, hát én Komáromban nőttem fel, és hát én szerettem volna gyerekkoromban már színésznő lenni, csak nem arra felé tereltek. De ma gimnáziumban tudták, hogy színész leszel? Azt már hallottam. Igen. Ez a Szilvia színész? Talán a tanárok, igen, de a szülők nem igazán szerették volna, ami meg is maradt szerintem sajnos. De az az igazság, hogy szerintem ez ilyen eltántoríthatatlan maradtam. Tehát, hogy elindultam én más irányban, orvosi felé, építészeti felé, és jártam is, de aztán hamar rájöttem, hogy ez nem az én utam. Nem az én utam, és visszaterelődtem a színház felé, és akkor volt bennem egy ilyen, hogy pont Verebes Istvánnal dolgoztam kassán, és ő mondta, hogy te lány, miért nem mész egyetemre, miért nem próbálod meg? És akkor azt mondtam magamnak, hogy egyszer hajlandó vagyok elmenni a színművészeti egyetemre, ha felvesznek, akkor ez az én utam. És elmentem Pozsonyba, felvettek rögtön, és aztán így itt maradtam. Én már kiskorodban tudtam, hogy színésznő leszel. Én most elárulhatom, amikor óvodába jártam, érted, és egyik alkalommal jöttünk haza, és elfutottál nagy hóba, és a busz megállom, rengeteg ember ott is kiabáltál. Na gyere, mostán fogjál meg, és mondta ebből a lánkába, az 7 cent, hogy színésznő lesz. Így is volt akkor? Igen. Végül is kicsi koromtól kezdve valahol e felé irányult az utam, mert hogy állandóan szavaló versenyekre jártam, magyar, szlovák, orosz szavaló versenyek, színjátszó körök, úgyhogy nagyon érdekelt ez a világ akkor is. És aztán örülök, hogy végül is nem orvos vagy nem építész lettem. Bár játszottam már orvost, és érdekes is volt, hogy akkor, amikor az orvosira készültem, akkor azt éreztem, hogy mint tiszta egyes tanuló bármit meg tudok tanulni, és nem okoz gondot a felvételi, viszont annyira fájt az, hogyha rágondoltam, hogy valakinek valamije sérül, és hogy az jobban fájt nekem, mint neki. Ez most már egy kicsit enyhült, tehát hogy most, amikor játszottam például orvost, akkor nem okozott gondot az, hogy betegségekről beszélünk, vagy vérről. Nagyon sokáig ez is problémát okozott. De például ma reggel simán beadtam hasába a fiamnak az injekciót, és úgy meg is lepődtem magamon, hogy na, milyen ügyes vagyok, mert operálták őt, és oda kell adni. Akkor. Igen, igen. Azért értek hozzá, mert azért azzal is foglalkozom. Igen, igen, igen. De azért a Tomi is mellé csöppent, vagy te csöppentél a Tomi mellé? Hát, mi egymás mellé csöppentünk a színművészeti egyetemen. Igazából én mondhatom bátran azt, hogy ez egy mindent elsöprő szerelem volt, mert hogy mi megismerkedtünk. Én éppen forgattam Magyarországon egy történelmi filmet, így a próba folyamatra, amit együtt kellett kezdenünk a Komáromi Okai Színházban, a Jó Estét Nyár, Jó Estét Szerelmet, erre én későn érkeztem, mert még voltak ilyen lovas felkészítő edzéseink Romániában, és így nem voltam ott a próba kezdésem, ezért a rendező azt mondta, hogy akkor nekünk külön két főszereplőnek rendez egy külön olvasó próbát, hogy összerázódjunk, hogy a következő olvasó próbán már ne hátránnyal induljak, hanem már én is tudjam, hogy nagyjából miről szól a darab, a szerep, egy kicsit beszélgessünk róla. És akkor én elmentem erre az olvasópróbára, a Jókai Színházba, és leült mellém a Tomi, és én ott elvesztem. Azóta ott ülmeheted. Igen, és én ott tudtam, hogy ez egyszerűen, ez egy olyan sorszerű dolog, hogy
ott megéreztem, hogy ez az én másik felem, enélkül nem is érdemes élni. Tehát így volt megírva a sorsforgatvényében. Abszolút, úgy érzem. Akkor odafordítottak, te oda mentél, leültél, így van, találkoztatok. Így van. Pedig nagyon sok akadály gördült elé, tehát ott tényleg először úgy is volt, hogy nem tudom elfogadni maga a forgatás miatt, mert ott 30 valamennyi napunk volt. Akkor mégiscsak azt mondtuk, hogy jó, akkor mégis, és aztán még el kellett mennem Romániába, ahol megint visszautasítottam a szerepet, de azt mondták, hogy ezt is tolerálják. Tehát, hogy tényleg egy ilyen sorsszerű dolog volt. Tehát akadályokat nem legyőzik, hanem kikerülni. Így van. Valahol. Így van. Viki. Hát kérem, én nem akartam színésznő lenni, de az lettem. Mit mondtak a szülők? Nálam fordítva volt, nálam anyukám volt az, aki támogatott ebben, meg látta bennem a lehetőséget, meg látta, hogy milyen érzékeny vagyok, és emlékszem mindig azokra a pillanatokra, amikor valami musicalt néztem, és csuzsogtak a könnyeim, és akkor anya, hogy mi van veled? Hogy nem tudom, hogy látom ezt, hogy táncolnak, meg énekelnek, és mondom, nem tudom, hogy elkezdek sírni, hogy mert ott szeretnél lenni, hogy nem tudom, talán igen. És akkor mondta, hogy hát akkor e felé próbálj meg gondolkodni, és akkor elkezdtem én járni szavaló versenyekre, de akkor alapiskolán az olyan volt nálunk, nem tudom, nálatok is, hogy a orvoslánya nyert, meg a... Ja, ez már előre meg volt már kinyert. Igen, és akkor mindig úgy letört, hogy úristen, megint semmi. Aztán abba is hagytam, mondom, ez jó, akkor tehetségtelen vagyok, akkor nem tudok szavalni. De aztán visszatértem hozzá a középiskolába, és ott elkezdtem sorra nyerni a versenyeket, mert ott már nem nagyon érdekelt, hogy kinek a lánya, meg kinek nem. Úgyhogy az ilyen volt. Az, nem? Akkor erőt adott neked, biztos. Igen, meg akkor kezdtem el gondolkodni a kereskedelmi akadémián, hogy akkor mit is keresek itt, mert én elképzeltem, hogy én majd elvégzem a középiskolát, titkárnő leszek, majd kitöltögetem a papírokat, mert mindig szerettem a csekket kitölteni. Most is szereted? Most már nem töltök semmit. Esetleg, ha neked fizetnek, igen, akkor igen, a számlákat is, de ebbe is már Robi vette át a szerepet. De mostanáig ilyen papírozás, meg szoltírozni, igen, a papírokat, meg a számlákat, ebbe jó vagyok, és jó lennék, ha lenne rá időm, úgyhogy most majd várom azt az időszakot, amikor a fiúk nagyobbak lesznek, és akkor végre hozzámehetek a papírokat rendezni. Ne várj azt az időszakot, amikor a fiúk nagyobbak lesznek, mert én már tudom, milyen az időszak. Sose lesz jobb, mindig ugyanaz, nagyon jó lesz minden időszak, csak sose lesz jobb időszak. Igen. Tehát én ezt tapasztaltam, mikor már vannak unokák. Igen, az is eljön. Nálunk mondjuk, ez még messze van. De... Én is azt hittem valamikor, mikor a Szilviai járt, nagyon messze van. Aztán én X-Rops ott van. Ja. Úgyhogy én táncos akartam inkább. Engem inkább az a musical vonal vonzott, mint maga a színészet. De hát nálunk nem volt tánciskola, meg nagyon szerettem volna, amik most vannak ezekben a show műsorokban, ez a tánckar, akik táncolnak. Most ugye benne voltam egy műsorban, ahol mindig ott sürögtem, forogtam. Mondják, hogy menjél már a sajátjaidhoz, hogy te énekelni fogsz. Na jó, de egy kicsit nem táncolhatok benne. Úgyhogy mindig röhögtek, hogy a többiek mindig elvették maguknak a táncot a műsor, a számokból, mert mindig hozzáadottam magamnak, hogy de még itt van egy 30 másodperc, ha nem énekelek, hogy itt táncolhatok egy kicsit. Úgyhogy én, ha lehetne, én táncos lettem volna, ha lehettem volna, de nem volt nálunk tánciskola, meg nem volt olyan felkészítés, ahol ez megvalósulhatott volna. Így maradtam színésznél, mert elvégeztem a középiskolát, és akkor ott ültem anyuval, hogy most akkor hogyan tovább, és akkor hát az osztálytársam, a Pólos Árpi, hogy ő Kassán színész, mondom, tudom, hogy láttuk az előadásukat, ugye, hogy megkérdezem, hogy mit lehetne veled kezdeni, és akkor mondta, hogy pont lesz egy ilyen felvételi, ilyen stúdiósokat kerestek, és hogy próbál, hogy hozd el a anyadat, azt majd kipróbáljuk. És akkor elmentünk, kipróbáltak, akkor felvettek, és úgy ott ragadtam. A Táliába, Komáromba. Igen. Aztán... Kassán. Kassán, bocsánat. És 99-ben pedig már a televízió is megkeresett, többé valószínű.
Így tudod? Ezeket tudod? Hát akkor biztos, igen. Hát egy bonda. Látom magad, fogalmam sincs, mikor hol voltam. Igen, 99-ben kerestem meg a televízió, egy tehetségkutató. Meg hát azért sokat olvastam utána, amikor jöttem ide veletek beszélgetni, mert azért érdekült maga az életpályátok, és érdekült az, hogy magyar színészként hogy kerültetek oda, ahova elkerültetek, mert azért pestiesen sem mondva, se nem semmi. Szóval, akkor folytassuk. Hát aztán ugye felvettek a Thália Színházba, úgy ott becsöppentem ebbe a világba, Petrik Szilárdék, meg a Bocsászki, meg Pólos Követ. Milyen világ volt az? Hát nagyon jó. Nagyon jó világ volt. Nagyon Isten ilyen családias az volt az egész. Te is így látod, és nálad abszolút. Igen, mert én is voltam a Táliában. Tudom. És ugyanúgy annyira jól éreztük magunkat, az előadások után megvendégelések voltak a falukban. Ez egy külön ünnepé volt, amikor elmentek, ugye, előadásra. Igen, meg maga az egész próba folyamat, nagy rendezők, nagy színészek, és én, mint 18 éves kis puja, oda bementem, néztem, úristen, mondom, itt a Pólos színe, itt a verebes, pontosan. És akkor én itt lehetek velük, és akkor ez ilyen, én mindig így bizseregtem belül. De Szilvia, előbb azt mondod, hogy voltak, ma már ilyenek nincsenek? Hát az az igazság, hogy én azt érzem, hogy akkor egy ilyen esemény, hogy színházi előadás, sokkal nagyobb súlya volt, sokkal nagyobb eseménynek számított, mert zártabb volt a világ. Ugye nem lehetett, nem volt internet, a tévében nem lehetett bármit nézni, és ezért annyira vágytak az emberek a magyar ajkú előadásokra, arra, hogy ezek a színészek tényleg sztárok voltak, ezek az itteni emberek sztárjai voltak, nem voltak amerikai sztárok, mert nem jött be a tévével, meg az internettel, pontosan, így van, hanem ezek az emberek voltak, és valóban nekünk úgy mesélték mindig a Marikáék, a Kövesdi Mariék, vagy akár a Komáromiak, a Varsányi Mariék, hogy mindig jöttek az emberek az előadásra, és hozták ezeket a fotókat, amik voltak különböző portrék, azokat irattatták alá, és gyűjtötték ők ezzel versenyeztek, hogy úristen, most ez a társulat jön, kinek mennyi fotója van, és ez volt a mindenük, ugye? Igen, az egy ünnep. Az nagyon nagy ünnep volt, így van. És hogy csak volt, és ezt a világot nem tudjuk visszahozni? Én most már nem érzem ezt. Én megmondom őszintén, én 14-ben eljöttem a Thália Színháztól, és azóta úgy nem igazán vágyom valahogy vissza, hogy egy, nem tudom, nekem... Volt ott egy valami törés, vagy valami az véget? Szerintem igen. Volt. Régen például én, amikor belecsöppentem, akkor az volt, hogy Komáromban van egy, nem tudom, lehet őszintén beszélni? Csak is őszintén. Hogy amikor régen elmentünk és Komáromiaknak volt bemutató, akkor a Thália beült a buszba, és elment megnézni. És oda-vissza ez így működött, és ismertük egymást, kölcsönözték egymásnak a színészeket, a Komáromi játszott a Thályába, a Thályás a Jókaiba, és ez egy ilyen két nagy család volt, mert ugye hát két magyar színház volt Szlovákiába is, és ez így működött. Aztán jött valami, én nem, magam és nem tudom, igen, hogy mi, és akkor így elkezdett a két színház versengeni, és az így összeesett. Tehát a verseny nem szült jót benne. Nem. Verseny volt ez. De valami igen, valami, amit nem igazán lehet megnevezni, hogy mi, mert nem... Elmentek a színészek innen, oda, meg de tényleg volt egy ilyen surlódások alakultak ki, és már nem úgy tekintettek egymásra, és mondjuk én ezt például nagyon-nagyon pozitív dolognak tartom, hogy a Tomi meg pont ez ellen harcol, és kezdi ugye hozni az embereket Kassáról ide, most is elmentek megnézni a kassaiak bemutatóját, tehát hogy szeretné nagyon, hogyha ez így újból visszajönne. Nyilván nagyon nehéz, mert tudom, hogy a beszélőköntösbe is amennyit könyörgött a Bocsárszky Attilának, hogy jöjjön el, nem tudták őt elengedni, mert ott is próbálnia kellett, itt is próbálnia kellett, de egyre többen sikerül, több embert sikerül ide lehozni. Hát remélem, hogy majd az ittenieket is viszik Kassára, és hogy újból visszajön az az idő, de szerintem teljesen már nem fog tudni visszajönni. Nem, de pontosan emiatt is nem fog tudni visszajönni, amit mondunk, hogy bejött az internet, bejött ez a külföld nek a hatás. Igen. És már nem a nem az itteni emberek a nagy sztárok,
sok esetben, hanem más sztárokat keresünk is. Lehet, hogy másod, de én, amivel ezt a műsort figyelem és csinálom, egy dolog engem úgy melenget. Jártak itt magyarországi ismert emberek. Szlovákiában rengeteg ismertebb ember járt itt, és sokkal nézettebbek az itteni magyarok, mint a magyarországi magyarok. Lett legyen az Jakubcsek, lett legyen az Svábi, vagy Plutko, vagy mit tudom én. Sokkal többen nézik az itteni embereket. Igen, ez különben abból a szempontból én is látom, hogy most például a színházban, mondjuk a Jókai Színháznak, ugye olyan anyagi helyzetbe került, hogy idén az 5 bemutatóból 2 Bartel előadás, ami azt jelenti, hogy 2 bemutatót más színházhoz hozzánk, és a mi előadásainkat visszük oda, így van. Cserebere, így van. És ezt most mi is hallottuk, hogy de azért mennyire jobb lenne, hogyha a mieink játszanák azt is. De nem tudjuk most ezt megcsinálni, mert nincs rá pénz, tehát örülünk, hogy meg tudjuk. Igen, örülünk, hogy meg lehet csinálni azt az 5-6-7 bemutatót, azon felül egyszerűen nem kapott pénzt a színház, és nem tudunk szerezni, de hogy én is ezt hallottam, hogy mennyire örülnek. Igen, és ezt látom, és ennek nagyon örülök. Ami közös bennetek azon kívül, hogy te is a Táliába kezdtél még 1996-97-es évben, és onnan kerültél a Szépművészeti Főiskolára, Pozsonyba. A Színművészetire, Pozsonyba, és utána szintén vissza Kassára. Igen. Én később kezdtem a Táliába, mert olyan 99-ben mentem a Táliából egyenest az egyetemre. Igen. És utána visszamentünk mi a Tomival, amikor befejeztük az egyetemet. Miért? Akkor, mert szerettünk volna a Komáromba szerződni, és nem szeretném ezt taglalni, hogy mi miatt nem szerződtünk Komáromba. Ezt meg se kérdem. Mi szerettünk volna, tehát hogy ezt igen, és akkor minket felhívott Kollár Péter, akit én nagyon szerettem, mint igazgató. Nagyon-nagyon korrekt ember volt. Nekem soha semmilyen problémám nem volt. Ő képes volt azért, mivel tudta, hogy kisgyerekünk van, a kicsi Réka ott volt 2 évesen, ezért átcsináltatta a színészlakást csak azért, hogy mi komfortosan tudjunk ott lakni. És akkor elmentünk Kassára, és akkor szintén nagyon jól éreztük magunkat, de aztán utána nekünk jött az Ádi, és muszáj volt visszajönnünk, tehát hogy azt már nem győztük, hogy 2 gyerekkel, teljesen idegenbe, hogy fogunk megélni, és aztán azért jöttünk ide vissza. Viki, első szerepek hogy néztek ki? Az elsőre emlékszem, először súgóként kezdtem, azt is szerettem különben. Súgni is tudni kell? Nagyon ritka a jó súgó. Igen, és én nagyon jól voltam, de annyira jó, hogy már féltem, hogy súgó marad, hogy azért elkezdtem rosszul Inkább belehibáztál. Igen, aztán mondtam, hogy ha így folytatom, soha nem lesz egy színész. Akkor így maradok. És emlékszem, de amúgy nagyon jó, és nagyon hálás vagyok ezért, hogy a Tália ezt így csinálta, nem tudom a Jókai Színházban ez hogy ment, hogyha felvette ezeket a kis stúdiósokat, akkor bizony betették őket súgni először. Mert ott ugye megtanul artikulálni, hogy azt hallják, megtanul hangosan, halkan beszélni, figyeli az egész próba folyamatot, ott kell lennie minden egyes próbán, ugye, olvasót próbától kezdve a bemutatóig, és ez nagyon jó iskola, és emlékszem mindig a Szilárd, amikor már ideges volt a főpróbán, mindig leordított, hogy súgsz, mondjad! Akkor én megszeppentem, akkor mondtam, akkor most minek mondod, most tudom én totál összezavart, ő volt főleg az, aki mindig bestresszelt. Hát akkor ilyen vezető színész igen, volt. Igen, nagy vezető nagy. Színész volt. És éreztette? Tessék? És éreztette nem, is, nem? Nem, nem, nem. Csak ő stresszes volt. Igen, ő nem volt engyel az a színész. Mondjuk de, így. De nagyon jó színész igen. volt, és nagyon sajnálom, hogy nincs a pályán. Már, de mit kérdeztél? Tehát a színész. Ja, első szerepek. Na igen, és akkor volt az első szerep. Tehát nem, a súgó Gás szerep. Sándor Szürkeló, egy mese. Úgyhogy ott voltam a Combál Krisztival egy ilyen 2 kis róka,
És úgy szenvedtem azzal a szereppel, hogy ez nem is igaz, mert emlékszem, hogy egy oduból kellett kijönni, és én nagyon szégyenlős voltam. És az volt a feladatom, hogy kijövök, és egy nagyot ásítok. Ennyi. Igen. És akkor kijött a autóból, és tudom, mert akkor, úristen, hogy nézek ki? Mert akkor nagyon kinyitom azt, úristen, ez ciki. Megérzel, és akkor már ott álltak felettem hatan, hogy nyisd már ki az ásíts már! Mondom, jó, akkor megpróbálom. És úgy begörcsöltem erre, hogy az Istennek nem tudtam megcsinálni. És ez volt az első szerepem, de aztán persze bejelentettem, most már tudom azt csinálni, igen, hogy amit kérnek, azt megcsinálom. És tudom, hogy a Illés Oszi volt az, aki mindig elvitt így kvázi kávézni, és mondta, hogy nem szégyenkezhetsz, és nem lehet ez, hogy amit kérnek, csináld meg. Tudod, hogy ha azt mondják, hogy ordíts, akkor ordíts. Ha azt mondják, hogy sírja, akkor sírja. Ha nevessél, akkor nevessél. Hogy mindenből el lehet venni, de hogy valamit nyújtanod kell, és akkor ő volt én kis mentorom mindig. Minden lehet, hogy más volt a célja ezzel, csak de, nem jött össze. Jó. Én nagyon de nagyon, nagyon kedves volt, meg befogadott, meg mindenki úgy drukkolt, úgyhogy aztán persze merészebb lettem, aztán már kaptam nagyobb szerepeket is, de ez volt az első, és ezzel utaztunk, állandóan jöttünk, mentünk, egész Magyarországot bejártuk, egész Szlovákiát bejártuk, az összes falut, óvodát, kisiskolát, mindent, igen, és akkor ez volt, ahogy úgy beavattak a színház és a színész világába. És milyen volt lejönni az első szerep után? Arra már nem emlékszem. Hát olyan, mint egy ónás, többre már nem emlékszem. Ez úgy megmarad bennem. De nagyon szerettem azt, tényleg Kasszonyi Kinga ott volt, a Compák Kriszti, Anita ott volt. Igen. Akkor. Ezek a akkori nagy nevek. Akkor filmek. Szuszegyie, Panela, Kutyi Leszerról. Jaj, ez ilyen kis izé volt. Kis semmi. Kikacsintás. Erről nem is akarok beszélgetni. Nem? Nem. A szomszédokról se? Nem, minek. Aki tudja. Aki látta, tudja. Igen. Aki látta, tudja. Aki érdekelt, elolvasta, hogy kerültem oda. Ez már egy ilyen lezárt rész igen. Számomra. Úgyhogy akkor jó. Akkor ez nem már is szerintem unalmas a hallgatóknak. Igen, lehet, hogy valakinek nem. Ez már történelem, mondjuk, ugye ez már történelem. Ennek már 15 éve. Ennek, nagyon régen volt. Szilvia, neked a fontosabb szerepek melyik voltak számod a legfontosabb? Pillantás a hídról. Mármint, hogy a színházban? Színházban, pillantás a hídról. Igen, pillantás a hídról. Hát igazából én a... Igen. Hát én igazából úgy érzem, hogy nekem a Thália Színházban, amikor kezdtem, akkor nekem az volt egy nagy kihívás, amikor a Bánkván Melindájába be kellett hirtelen ugrani Kisvárdán, és úgy, hogy még igazából nem volt nagy tapasztalatom, és ott egyszerűen muszáj volt beugrani. Verebes István rendezte, és akkor végülis ezután a szerep után mondta, hogy miért nem megyek. Úgyhogy én ezt úgy nagyon szerettem, de szerettem a pillantás a hídrólt. Én imádom a mostani külvárosnak az előadását is, azt is nagyon szeretem. Mindegyikbe igyekszem megtalálni azt a kihívást, azt az örömöt, amit az a szerep ad. És már is rántod a kaland? Azt is. Az nekem egy fájó előadás, mert... ugye a partnerem, aki a szegény Csaba, ő a Covid-ban meghalt, és nagyon nehezemre esik azóta játszani ezt a darabot. Nagyon, nagyon. Úgyhogy ez egy szép szerep, gyönyörű szép szerep, de addig volt szép, amíg nem történt meg ez a dolog. Igen, nagy fájdalommal jár. Filmjeid? Bála Pusztán? Igen, sok minden volt. Sok minden volt Magyarországon is, itt is. Hát, én nem tudom. Én itt például nagyon szerettem ezt az Ákránárit. Én imádtam, hogy én nagyon szerettem. Nagyon. Én szerettem azt a felkészítést, hogy orvosokkal konzultáltunk non-stop, hogy megtanultam intubálni, de olyan jól intubálok, Isten bizony. Komolyan, hogy bármikor tudok intubálni, tehát hogy ezeket a dolgokat kihívás volt megtanulni. Nyilván nagyon sokat kínlódtam a szövegekkel, mert napról napra rengeteg sok
latin, szakszó, igen, szakszöveget kellett megtanulni. De szerettem azokat a történelmi filmeket, amikben játszottam, hogy ott lovagolhattam, úgyhogy nem tudom, bírtam azt a filmet is, aminek nem tudom most a címét, de amerikai film volt, és tök jó volt, mert angolul lehetett benne beszélni, tehát mindegyikben. Ha magát megkérdezhetném, hogy melyik volt az olyan eset, amelyhez kimentek, és akkor emlékszik rá a mai napig. Micsodát? Horská doktornőt kérdezem most. Jaj, hogy melyik volt az eset, amikor kimentek, és olyan, hát most tehetetlen vagyok. Igazából nem is arra emlékszem, hanem arra emlékszem, hogy mentem az egyik forgatásra, és egy epilepsziás beteget kellett aznap, tehát tudtam, hogy ebbe a részbe az lesz, hogy mit tudom én, valami villamosba fogunk menni, és akkor ott lesz egy epilepsziás beteg. És Magyarország felé mentem, és megálltam a Marséba venni narancslevet, és egyszer csak az előttem lévő ember így rám dőlt. És ahogy így először nem értettem, hogy mit akar ezt, mit csinál így? És teljesen így rám dőlt, és elkaptam, és leesett, és elkezdett habzani a szája, mindent lezártak, a felesége elkezdett sírni, zokogni, nem tudták, hogy mi van, és akkor én rögtön abban a pillanatban tudtam, igen, oldalra kell fordítani, kihúztuk a nyelvét, tehát, hogy és attól döbbentem le, hogy úristen, hát én ezt fogom most forgatni pár óra múlva, és hogy mekkora nagy szükségem volt erre a tudásra, hogy akkor ott helyben tudtam mit csinálni, és kijött az orvos, és kérdezte, hogy ki segített, és mondtam, hogy én, és megköszönte, hogy köszöni szépen, hogy így stabilizáltam, hogy nem fulladt meg, hogy nem lett semmi baja, lenyugtattam a feleségét, aki teljes pánikban volt, hogy ez volt a legemlékezetesebb számomra. Tehát hogy aznap sors, olyan, így mentem, hoha, én olyan... Furcsa pintora volt ez. Igen. Viki, 2013. december 17. Mit mond ez a dátum neked? December mennyi? 13. 2013. December 17. Remélem, hogy a gyerekem született. Nem sokkal 9 esztendel lesz, Mezei Mária. Ja, szerelmény címe. Önálló szezon. Én dátumokat nem tudok. Számokat semmilyen dátum nem tudok megjegyezni. Nagy nehezen a gyerekeim születésnapját megjegyzem. Mondta, valamit töltöttünk ki, hogy úristen, Benyám, melyik évben született, azt nem tudom. Te akkor azt mondtad, hogy valahol minden nőben ott rejtőzik a díjban. Persze, hogy aki meg azt mondja, hogy nem, az meg hazudik. Mindenképpen. Mondjunk erről valamit, nem soká Eperesen is fogsz járni ezzel a szereppel jövő héten 23-án. Hát ez az előadás, ez nagyon beleszerettél. Igen, ez egy... Mesélj. Hogy mondják ezt, ez egy hát gyermekem is, meg egy ilyen... Egy idédelgetett szeret? Nem is tudtam, hogy... annyira nem ragaszkodom annyira egyikhez se, hogy aztán ne fájjon, amikor elmúlik. Van olyan, amikor elmúlik és fáj? Persze. Milyen együttesen mondod? Igen. Mondja, hogy erről szeretnél beszélni, aztán beszéljünk arra is, hogy hogy fáj az. Jó. Hát ennek van egy olyan elősztori, hogy a Robival, a férjemmel, igen, éppen akkor estünk szerelembe, ez se volt egy könnyű sztori, most már túl vagyok rajta. Igen. De kaptam tőle születésnapomra egy könyvet, Mezei Máriának a Szerelem című könyve, amit a Szigeti írt, és ez volt hányban volt? 2013. december. 2013. Igen, abban 17. az évben jött ki ez a könyv, és képzeljétek el, hogy abban addig az évig senki nem tudta, hogy Mezeinek meg Márainak kapcsolata volt. Mert ezt ők valahogy titokban. Eltusoltál. Igen. Annyira titokban tartották, akkor hogy, még nem volt internet. Hogy ez most derült ki, persze Mezeinek rengeteg levele, igen, volt, meg rengeteg naplója, és akkor is nem mondta ki soha a nevét, hogy ki az a valaki. Mindig csak a valakinek hívta Márait, igen. Sőt, te még a budakeszi házhoz is elmentél, ha jól tudom. Igen, elmentem, igen, amikor készültem az előadásra. Na és Robitól kaptam ezt a könyvet, és olvastam, és ebben annyira benne volt a mi szerelmünk, a mi fájdalmunk, a mi örömünk, hogy ahogy olvastam, akkor azt mondtam, ezt el akarom mondani. Ebben én is benne vagyok, ebben mi is benne vagyunk, ebben sok nő benne van, és még ugye nem csinálta meg senki azelőtt, és mondom, hogy itt az alkalom, hogy ilyen téren is kipróbáljam magam.
akkor döntöttem azt is el, hogy elmegyek kassáról, ami szintén egy olyan lépés volt, hogy nem tudtam, hogy mi lesz. Nem volt munkám, nem volt pénzem, nem volt semmim, csak tudtam, hogy most innen el kell mennem, mert magamnak csinálok rosszat azzal, ha ott maradok. És jól tetted? Igen. Igen, mostanáig. Nem baj, nyilván kérdezek. Tessék? Nem baj, nyilván kérdezek. Nem, dehogy is. Én most kérdezem. Nem, akárhányszor visszamegyek, mindig azt mondom, hogy jaj, de jó, hogy megtettem. Szuper, uh-huh. Ez jó. Fél az ember néha megtenni olyan lépést, amit nem tudja, hogy mi lesz igen. belőle, de aztán, hogyha hallgat a megérzéseire, akkor mindig jól sül el. Úgyhogy az a lépés nagyon jó volt. Na és akkor elkezdtem írni ezt az előadást, és megszületett ugye ez a szerelmeim monodráma, ami egyben sanzonest is, mert Istennek mezei énekelt, igen. úgyhogy ezt szépen össze tudtam rakni. És hát igen, és megszületett ez a számomra nagyon kedves gyermek, és mai napig nagyon szép mondani valója van az egésznek. És mi az üzenet az egész? Te azt szereted volna, hogy legyen ennek a darabnak üzenete? Mindenképpen. Hát ugye az ő szerelmük az egy számára nagyon fájdalmas időszak volt, bár nagyon szerette a Márait, de ez az egész 3 hónapig tartott, amiben mezébe belehalt. Márainak meg volt egy kalandja. Igen. Úgyhogy... Egy újabb kalandja. Igen. Úgyhogy ez nagyon, nagyon érdekes, hogy Mezei onnantól nem tudott tovább lépni. Lépni. És milyen volt ebbe a szerepbe dívaként belebújni? Elég jó. De nem is ez a lényeg, amiről akarok beszélni, hogy ugye Mezei akkor elvonult, amikor ugye jött a háború is, elment Sárospatakra, meg a Tátrába gyógyított, a tüdőbeteg is volt, úgyhogy a tüdejét is, meg főleg a szívét, és ott a háború alatt is az Istennel találkozott, és rájött arra, ugye, hogy a szeretet nélkül, az igazi, a tiszta szeretet nélkül nem érdemes, nem lehet élni, mert az emberek belehalnak. És ő ezt elkezdte templomokba hirdetni, megírta a Hoztam valamit a hegyekből című könyvét, és próbálta hirdetni, próbálta mondani az embereknek, hogy ez a helyes út, hogy hinni kell az Istenbe, a szeretetbe, a tisztaságba. De hát ugye ez nem kellett senkinek abba az időbe, és ez is fájdalma lett, ebbe is tovább betegedett, és aztán vissza is ment a színházhoz, de már nem volt olyan. De főleg ez a mondani valója a szeretetről, a csodáról. Csodavárás. A csodavárásról, arra, hogy mindenki megtalálja maga csodáját és az életében. Ilyet kérdeztetek, mennyire tudtál azonosulni azzal a korra, hiszen ez 30-as években játszol? Én mindig vonzódtam ehhez a korhoz. Nem tudom, szerintem minden színésznő. Ez egy olyan más még az. Csodavilág volt, gyönyörű ruhák, gyönyörű. A nők, a nőiesek voltak. A igen, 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 varratták. Az Ódri színpadnak a varrónői, Őri Kati segített megvarratni őket, úgyhogy mindent lemásoltunk, lelestünk a Katival. Nagyon, nagyon szép munka volt, nagyon, nagyon inspiratív, és nagyon, nagyon szeretem mostanáig. És bocsánat, még az a bajom vele, hogy az emberek nem tudják, hogy mi az. Pontosan azt akarom, kiírják, hogy Mezei Márai szerelmeim, Rákító Sanzonese, Ennálő Estje, és van, aki nem jön ki el, mert ki az a Mezei Mária? Nem lehetem úgy, hogy akkor hozzátenném még, hogy... Nem akarom, mert hát nem tudom. Már is annak, hogy belecsempészni. Nem, mert amikor meg oda van írva, hogy miről szól az elő, akkor meg megint lelövi az ember. Igen, nem akarom ezt így kírni, hogy Mezei Mária, Márai Sándor szerelme, mert nem tudom. Volt egy olyan elég kínos esetem, Újvárban hívtak fel, kínáltam ugye oda is az előadást, hát, hogy nem, meg ki ez a Mezei, meg stb. És aztán egyszer csak visszahívtak, hogy mégis kéne az a Karádi műsor az ír sörözőbe. Ne haragudjatok, de Karádi műsor, oda való, meg amúgy se Karádi, hanem Mezei. Ja, hogy akkor nem, köszönjük szépen, hogy gyakran találkoztam ezzel. De amikor igen. az emberek eljönnek, és megnézik, akkor mindig visszakapom azt, amiért érdemes, hogy nem sejtették, hogy ez ilyen komplett lesz, ilyen szép, ilyen
sok üzenettel. De te nagyon készíti erre a darabra, hiszen amikor írta a szöveget, még elküldted Ötvös Annának is, aki a Mária. Márainak a életútjának kutatója volt. Igen. És hát nagyon jó. Többet akartál még tudni, mint tudtál róla? Valójában? Nem, csak szerettem volna, ha leokézza, mert tudom, hogyha Annika leokézza, akkor az rendben van. Így van. De az se volt elég, még a jó barátodnak is elküldted a Szegvári Menyhértnek. Ezt honnan tudsz ilyen neked? Ezt nem hiszem. De honnan? Ezt nem mondtam senkinek. Mondtam valakinek? Nekem elmondtad, igen. Őrület. Jó, mindegy. Menjünk tovább, jó? Már kezdek félni. Igen. Igen, persze, hát először írtam egy ilyen önálló estet, és kíváncsi voltam, hogy a szakembereknek mi a véleménye erről, úgyhogy majdnem még a Szigetinek is elküldtem, de odáig nem jutottam el. De persze, hát nem tudom, hát nektek már sok önálló előadásodok, kell valaki, aki azt mondja, hogy igen, jó, vagy ez hosszú, ez szerintem fölösleges, vagy ez nagyon fontos, ez mindenképp kerüljön bele, úgyhogy persze, hát hogyha egy ilyen előadással készül valaki, akkor biztosra megy. Persze, csak Ruhár is azt mondta, hogy ebben csak bele kell bújni, és az magától beszél. Nem így van? De, ha jó a ruha. Ha jó a ruha. Szilvia? Nálatok azt mondtátok, hogy néha még hétköznap is vasárnap van. Nálunk sokszor van vasárnap, hétköznap szerintem. Most már talán, hogy a Tomi igazgató lett, kevésbé. Mert hogy ugye mint szabadúszó művészekként, vagy mint művészekként, általában az ember hétvégén játszik. És ezért próbál vasárnapot teremteni hétköznap, hogy meglegyen a vasárnapunk. Úgyhogy szerintem csak ennyi. Csak ennyi. Pajtaszínház. Pajtaszínház. Ez egy nagy álmunk volt, ez egy nagy csoda volt. Igazából ennek az ötlete, vagy ez igazából akkorra tevődik, amikor mi elkezdtük próbálni a Bergmannak a Csodálatos jelenetek egy házasságból című előadását, ami egy nagy mérföldkő volt így az életünkben, és egy nagy szerelem lett, amit most már lassan századszor fogunk játszani. És egy nagyon, nagyon izgalmas előadás volt, és amikor bemutattuk, akkor Erdélyben mutattuk be egy pajtaszínházban, egy csűrszínházban, Bergmann születése napján. Tehát, hogy teljesen véletlenül kaptunk egy időpontot, hogy ekkor legyen az előadás dátuma, ez július 20-a volt, és Bergmann születésnapja volt. És mondtam a Tominak, édes Istenem, Bergmann születésnapján bemutatjuk egy csűrszínházba. Milyen kár, hogy a mi házassági évfordulónk július 21-én van. Nem lehetne tenni? És megnéztük a papírokat, és kiderült, hogy mi addig rosszul ünnepeltük a házassági évfordulónkat, mert mi 21-ét ünnepeltünk, miközben 20-án volt. És egyszerűen nem hittük el, hogy ez most komoly. És oda mentünk egy csűrszínházba, ahol minket senki nem ismer. De az ég egyadt a világon, egy pici faluba, egy csodálatos csűrszínházba, 400 férőhelyes, atya úristen, mit fogunk csinálni, mi lesz? Erdélyben volt ez? Nem. Erdélyben volt. És mondom, mit fogunk mi csinálni? 400 ember, hogy lesz, mint lesz? És több mint 600-an jöttek, kívül álltak a csűrbe, nem is értem, hogy mire jöttek, mert hogy minket senki nem ismert, és hogy most arra, hogyan, hogy megismerjenek. Hogyan és miképp, és akkor döntöttük el, hogy olyan milliója volt, olyan volt, hogy mi is szeretnénk, igaz, hogy nem egy 400 férőhelyes, de hogy egy csűrt, egy pajtát, egy olyan kis zugot, ahol tudunk próbálni, ahol ilyen apró előadásoknak, mint a jelenetek, vagy a Mezei Mária, vagy bármilyen ilyen dolgoknak tudunk helyet adni, megteremteni azt a családias légkörét, hogy olyan emberek jöjjenek, akik valóban értékelik és értik ezt a dolgot, és akkor kezdődött ez az egész, és úgy csak sokáig álom volt, aztán elkezdtünk gondolkodni, hogy ez most marad álom, vagy pedig valóságá varázsoljuk,
És akkor mindig félre rakogattunk pénzt az előadásokból, és akkor elkezdtük, hogy akkor legyen ez. És akkor ilyen lassacskán épült, kezdődött, igen. Aztán utána már kaptunk támogatást, akkor látott benne fantáziát egy vállalkozó, akkor ő azt mondta, hogy ő ennyit ad hozzá, csináljunk meg ezt, és így lassacskán felépült, és pont tegnap próbáltuk a polgármester darabot, ami szintén a Csallóköztivál keretén belül lesz, ugyanúgy, mint a Mezei Mária Csavarszínház szervezésében, és ott próbáltunk Czurka Ottóval és Tamással, és befűtöttünk, és most már igen, most már Hetényben, és olyan jó volt ott próbálni, olyan Ottó is azt mondja, Istenem, de jó itt, hogy el sincs kedvem menni, hogy olyan igazi ilyen kicsi stúdió lett belőle. A polgármester darab a Vásárúton lesz nem soká. Igen, így van. Napra készen. Igen. Csak ott vettem észre, hogy a plakátot nyomtották, és néztem, hogy hopsz, polgármester. Igen, a polgármester. És akkor mivel beszélgettünk róla, mondom, milyen darab ez a polgármester, én is 22 év polgármester voltak. Igen. Én különben mondtam is, hogy úristen, csak nem fognak ránk megharagudni a polgármesterek, mert hogy ilyen diktátorként van, de igazából ez nem úgy írodott, hogy konkrétan a polgármesterre, hanem igazából a hatalmat akarja megszemélyesíteni. De ha azt mondanánk, hogy mondjuk miniszter... Ugyanaz. Ugyanaz, igen, de az emberekhez nem áll olyan közel. Tehát a miniszter az annyira... Tehát nem kézzel fogható. Tehát a polgármester az mindenkinél ott van, köze van valamilyen szinten, igen. Egy faluban is, egy városban is, hamarabb ismeri a polgármestert, mint egy minisztert. És persze. Szerintem ezért íródott így a darab, hogy polgármester lett a címe, és az lett a hatalomnak a szimbóluma, és nem egy miniszterelnök, vagy egy miniszter. Sokszor mosolyogtam el, sok dal is írott a polgármester, arra kérem. Egy kis lóvét adjon nékem. Szóval mosolyogtam, amikor ilyen darabok írodnak, de nagyon jó, hogy talán kifigurálzák és megszemélyesítik a polgármestert. Igen. Viki, tessék. Amikor az első önálló ested volt, magad álltál színpadon, hogy nézett ez ki? Nem volt semmi támadod, súgod volt? Nem. Akkor tessék. Szerintem mindenki, nagyon aki külön dolgozik, az nem tud súgóval dolgozni, nem? Tehát nem igénylet. Meg minek? Úgyse lesz ott. Így van. Volt benne rögtönözés is? Nem. Jó, nem engedtem meg magamnak. Ez szuper, ez jó, jó hallani ilyet, hogy nem engedted meg magadnak, tehát akkor nagyon fölkészülti a darabra. Persze, hát nekem ez ilyen mérföldkő volt amúgy, hogy itt ugye, amikor egy színész egyedül áll a színpadon, majdnem másfél órán keresztül, akkor ez egy óriási kihívás. Azért ez... Jó, de ott volt meg a zongora. Igen, is, de a felelősség teljes mértékben a... színészé, meg más. A figyelem is az övé. Persze, ő köti a néző figyelmét. Igen, hogy ezt le lehet-e kötni, meg hogy nem-e hosszú, meg mozognak-e mennyi másfél óra, ugye? Hát majdnem másfél óra. Egy óra 20-25 perc. Hát mikor, hogy? Mikor hogy jön ki? Igen. De nagyon nagy kihívás, és azért kell erre nagyon-nagyon felkészülni, hogy ne érjen meglepetés semmilyen képen. Persze leírhatatlan az élmény, amikor látom, hogy elcsendesülnek, amikor odafigyelnek, amikor veszik elő a zsebkendőt, igen, és megtörlik a szemüket, vagy eszükbe jut valami. Bevallom, én nagyon sokszor elsírom magam az előadáson, pont azért, mert amikor a háborúról beszélek, és elmondom, hogy a Mezei Mária hogy élte át a háborút, és milyen fájdalmakon ment keresztül, és eléneklem utána a Gyébuskát, akkor ott az idős nénik, bácsik ott szinte zokognak, és a végére már én is küszködök, és már nem tudom, hova nézzek, hogy legalább énekeljen végig, és utána jön az a rész, amikor a csodáról kezdek beszélni, és nem egyszer van, hogy elsírom magam. De ez jó, mert nem csak a gyönge tud sírni, hanem erős is. Igen, mert annyira egy hullám hosszon... tudok lenni a nézőkkel, meg amikor templomba játszom, akkor meg végem van. Ott aztán ugye, hogy előveszem, van egy része, ahol felolvasom a Mezeinek az írását, igen. Amit a templomban mondott, és akkor mindig megkérem a tiszteleteseket, hogy oda mehetek-e, nem a pulpitosra, hanem ott, ahol énekelni szoktak, hogy onnan elolvassam.
és persze mindig megengedik, és ott az ott megtörténik a csoda. Ott az leírhatatlan élmény. Én gyerekkorban éltem át ezt a fajta csodát, amikor visszaemlékszek, amikor minisztráns voltam, és a nagyünnepkor mindig én rám adta a feladatot a esperes úr, hogy én olvassak fel a szószéken, és tele volt a templom. És akkor ugye két olvasmám volt, és olvasmám között Zsoltár volt, amikor nézhettem, hogy az emberek oda néznek föl, egy kis gyerekecske ott áll fönt, és akkor akkor értem már ezt, hogy hú, de jó érzés, hogy én rám figyelnek, és csak engem figyelnek, amikor olvasok. Igen, meg akkor megtörténik az, nem tudom, neked megtörténtem már, hogy hogy mondjam, hogy ne legyen nagy képű ez a... Nyugodtan. Ez a gondolatom, hogy ugye jó Istent ott érzem magam abszolút. Mellett. Az jó, hogyha mindig ott van. Hogy olyankor azt érzem, hogy Úristen, köszönöm, hogy itt vagy, mert most is ilyen vagyok. De tényleg, hogy megszületik az a kapcsolat, meg az a számomra az a hála, hogy én ezt csinálhatom, hogy az emberek itt vannak, és rám kíváncsiak, és én át tudom nekik adni azt az üzenetet, amit én most nagyon el szeretnék mondani. És amikor ez a kapcsolat megszületik, akkor rendesen ráz a hideg olyankor, hogy ez megtörtént, ez valós, és én vagyok itt, és én mondhatom el, és ezek olyan, azok a csodák, amiért ez érdemes. De ez is csoda, hogy most meghatódtál, a szemed sarkába ott lapul a könycsepp, mert őszinték vagyunk egymáshoz, és amikor itt ült velem szembe Csókai András, a sebész, aki szétválasztotta a sziáméket, azt írta az emlékkönyvbe, hogy Isten itt volt közöttünk. Így van. Tehát szerintem valahol, ha őszinték vagyunk, ő is itt van közöttünk. Abszolút. Nekünk különben ez akkor volt, amikor a Nagy László Rege a tűzről és jácintról című előadást eljátszottuk Iszkázon, Nagy László szülőházában, amikor is az ő unokája, tehát ott volt a Nagy László fia, Nagy András, illetve az ő lánya, mármint Nagy Lászlónak már unokája, eljöttek, és az ottani diófa alatt, ami az egyik kedvenc helye volt Nagy Lászlónak, játszottuk kinti előadásban, és akkor az egyik pillanatban úgy elkezdett zokogni ez az unoka, és azt mondja, úgy megrezdültek a fák, és így egy olyan érdekes fuvallat jött pont a Karikáznak az ördögök című dal alatt, ami egy ilyen abszolút bolgár, ugye ő neki bolgár is volt a családjában, és egy ilyen bolgár motívumot feldolgozó csodálatos dal, és így megrezdültek a fák, így végigment egy fuvallat, és elkezdett sírni, és azt mondja, olyan, mintha itt lett volna velünk. De tényleg, abban a pillanatban mi is úgy éreztük, ott álltunk hatan a színpadon, és azt éreztük, hogy most itt volt velünk. És olyan csodálatos volt tudni azt, hogy ő itt ült. Itt ült, és most mi állunk ott, és mondjuk azokat a verseket, amiket ő ott írt. Most pedig mi vagyunk ő. Az hátborzongató érzés és élmény volt. Igen. Csodálatos. Viki, még visszatér ehhez az előadáshoz, a zongorista az pedig szlovák. Igen, igen, ez is nagyon és érdekes. Hogy és az is nagyon érdekes, hogy ugye Laci Fancsovics a zongorista, igen. Szlovákia szerintem Európa egyik legjobb zongoristája, és nekem játszik, és szlovák, és nem ért belőle semmit, de ugye Mezei nagyon sokat játszott Cifra Györggyel. Ebből is van ott egy részlet, és ugye Cifra György egy hatalmas mágus, mint zongorista, és a Laci Fancsovics ebből vizsgázott. És ezzel nem ez Cifrával vizsgázott az egyetemen, és járt vele koncertekre, és lemezt is kiadott, még mielőtt én megszólítottam volna. Úgyhogy ugye nincsenek véletlenek, mert én abban nem hiszek. Mármint, hogy abban nem hiszek, hogy nincsenek. Így van. Mert mi? Minden. Most belezavarodtam. Nincsenek véletlenek. Nincs, igen. Úgyhogy ez is egy nagy dolog. És annak ellenére, hogy nem tudja, és nem érti ugye a magyar nyelvet, és nem tudja, hogy miről beszélek, persze elmondtam neki, mindig annyira pontos, hogy mikor kell elindítani a dalt, mert persze be van neki írva a szövegbe, pirossal, nagybetűvel, hogy kövesse, hallgassa, de mindig akkor indítja el, amikor
Pontosan kell. Amikor kell. Tehát pont ez... annyit vár, pont olyan gyorsan kezdi el játszani, hogy ő is annyira rá tud hangolódni az előadásra, hogy nagyon élvezett. Mindig időben nagyon érkezik, tehát semmi sem ide érkezik, később sem hamarabb időben. És fantasztikusan zenéje. Ott van egy rész, ahol ugye a Liszt Ferenc rapszódiát játsza, hát ott is zokog minden. Ja. Szilvia, te azt mondtad, hogy sokkal közelebb áll hozzád a csendes vidéki élet, mint a fővárosi úgynevezett művészközösség, amerre sokan álmodnak. Na akkor, váltsuk ezt apró pénzre. Hát, az az igazság, hogy ugye nekünk nagyon gyorsan jött a rékánk. Tehát már egyetem is... Nem, szerintem időben. Jó, abszolút időben, de hogy igen, különben időben. A Tomi 15 éves korá óta arról álmodott, hogy ő, ha 21 éves lesz, neki legyen gyereke, és 21 éves korára lett is. Tehát, hogy csináltam. Hogy ilyen. Tehát, hogy abszolút időben, de hogy én onnantól kezdve iszonyatosan vágytam az állatokra, arra, hogy legyen lovam, arra, hogy legyenek kacsáim, libáim, tyúkjaim, és hogy én egy ilyen nyugalom szigetét élhessek. Én lehet, hogy még jobban elmennék egy tanyára, de azt viszont nem vállalnám be, hogy a gyerekeimet annyira elszigetelném, de én személy szerint simán el tudnám képzelni, hogy ott élek, mert az olyan megnyugvás. Ugye mi is rengeteget játszunk, nagyon sok előadást játszunk, most még a színházban is próbálunk, és szüksége van az embernek egy olyan nyugalom szigetére, ahol becsukja az ajtaját, és úgy le tud nyugodni. Nekünk ezt a lovak például, a lovak adják, hogy az ember... Hát igen, azunk is volt, most az per pillanat nincs, virág legnagyobb boldogtalanságára, de a bárány sztori az akkor ért véget, amikor talán azt hiszem pont Erdélybe voltunk, és voltunk a jelenetekkel, és akkor hívott minket mert másodszor mentünk oda a jeleneteket játszani, és akkor hívtak minket, hogy elnézést, művész úr, de itt a faluban most van a meccs, a foci meccs, és a foci meccs kellős közepén futkároznak a maguk birkái. És akkor az Andor barátunk megfogta az autóját, hátára fektette a birkát, berakta az autóba, és vitte haza. Úgyhogy azt hiszem, hogy itt egy kicsit úgy véget ért a bárány szerep. Igen, a báránynak a funkciója a mi családunkban. Igazából mondom, én lovakat szerettem volna mindig. Nekem az jelenti a legnagyobb kikapcsolódást, hogyha kilovagolunk, és a nagy semmibe vágtázunk a határban, a gyönyörű mezőn. Az egy olyan életérzés, amit szerintem semmi nem ad vissza. Az a határtalan béke, a nyugalom, mint hogyha repülnél, amikor vágtázol azon a lovon, és elengeded magad, és csak megy alattad, és víz, és nem fél tőled senki, mert ugye a mellőlünk kiugranak a hatalmas hűből az őzek, és szaladnak velünk, mert a lótól nem fél. Hiába fél az embertől, a lószaga elnyomja, és jönnek velünk, és volt úgy, hogy ahogy vágtáztunk, egy egész csorda jött velünk, és mentünk, és azt nem lehet leírni. Az egy akkora szabadság. A virággal most volt 10 éves a virágunk, és most már olyan szinten lovagol, hogy bárhol, bármikor megüli a lovat, és kijárunk most már vele így a szabadba, ami szerintem a lovas tudásnak a legnagyobb lovás tudás az, hogyha az ember kimer menni terepre, mert lehet bent évekig lovagolni egy karámban, egy megszokott helyen. Nekem kétszer megmutatom a lónak, és ugyanazt csinálja egy folytába, tehát, hogy a ló egy nagy, borzasztó okos állat. Az nem egy igazán lovas tudás szerintem, hanem az, amikor kiugrik mellőled a fácán, a nyúl, itt folyik egy patak, megijed az állat, tehát, hogy ez egy... Igen, pontosan, és ezt mondja a virág is, hogy kint vágtáztak az apukájával, én pont főpróbáztam a színházban, és kivitte őt a Tomi, én meg majd frász kaptam, hogy vihette ki az ekkorka gyereket, a hatalmassági a lovunkon, ami olyan gyors, hogy a másik lovat 50 lóhosszal megelőzi, annyira gyors az a kanca. Vagy a másik lassú. Nem, az egy nagyon jó ló. Nem, ez a kanca, ez iszonyat gyors.
és a Tomi mondta, hogy ő csak azt látta, hogy a virág előre megy, és vágtázik, és kiabál, hogy imádom, és ő meg azt kiabált, hogy de állj meg, és mondta, hogy nem akarok, és kérdeztem, Vircsi, de mi volt, hogy mit éreztél? Szabadságot, anya, azt éreztem, mintha én lennék a szél. És ez egy olyan csodálatos érzés, hogy az ember kimegy, megsimogatja a lovakat, és elfelejt mindent. Viki, még egy szót a színészetről. Most nyertél egy műsort a Markíza televízió. Hogy volt ez? Hát ez úgy volt. De még a szemed mindig könnyes, hál' Istennek. Igen, amit mesél. A szív... Bocsánat? Nincs gond. Ez jó, hogy ide állték ezt a beszélgetést a stúdióba. Ennek igen. Nem, a Szilvinek mindig vannak ilyen történetei, ami meghatnak a tűzesetet is végig sírtam, mert olyan úgy el tudja mondani, hogy ott vagyok én is. És pont most beszélgettünk útközben, hogy a Bendegóz, igen, akit imádunk, igen, hogy ő milyen síros, és hogy mennyire érzékeny, és hogy kitől. Van kire ütni. Igen, de az jó szerintem, hogyha az ember... Néztük ennek a műsornak a végét a Robival, és ugye... ott az utolsó kérdések voltak, hogy éltük át ezt az egészet, meg mit adott nekünk, mert persze Vikike végigbőgte az egészet, és akkor rám néz a Robi, hogy pont a te gyerekedet kérdezik, hogy milyen érzékeny, te is, így van, így van. Na, én ezt már úgy, ezen már túl vagyok, mert sokáig szégyenkeztem emiatt, hogy bármi el tudom sírni magam. Ezért nem tudhatni. Na most már nem érdekel. Inkább röhögjenek ki, de már nem tartom magamba. A táncos műsor. Hát ez úgy volt, hogy vége lett a Szomszédoknak, és úgy otthon ültem, hogy most akkor mi lesz tovább. Hogy fogok én pénzt keresni, mit fogok én csinálni, akkor ugye elkezdett kattogni az agyam. Aztán nálunk Hetényben most megépítették az öreg otthont, és bementem a Hans Miki után, hogy nem lehetne az, hogy én itt a öregeknek majd felolvasok, hogy én úgy szeretek olvasni, hogy egy pár euróért, hogy én szívesen felolvasok az öregeknek. Hogy legalább legyen a zsebpénzem, vagy bármi, hogy ne legyek senkire utalva. És amikor itt így oldottam ezt a mit fogok én csinálni, akkor felhívtak a Markízából, hogy van ez a táncos műsor, a Magyar Sztárban Szárnak a hasonló műsora, hogy szeretnék, ha benne lennék. Hát mondom, nem, köszönöm szépen, semmi esetre, én nem tudok úgy énekelni, megmondom, gyerekeim most kezdik az ovit, a kicsike, és mondom, az 10-7, és sose voltam ilyen messze a gyerekektől annyi ideig, hogy nem, köszönöm szépen, le is tettük a telefon, mondtam is, hogy bocs, hogy most megy kakérni a fiamat, le kell tennem, hogy ezt fejlejtsük el, hogy jó, köszönöm szépen, viszont hallásra. És akkor visszahívtak, hogy már elintézte a Benyámin a dolgát, mert hogy akkor tárgyaljunk már még erről. És akkor körülbelül egy hétig hadakoztunk, hogy akkor igen-e vagy nem, akkor otthon is megbeszéltük, akkor leültettem a fiúkat, mondom, fiúk, néztünk ilyen régi felvételeket, hogy ilyenre kértek fel, hogy mit szóltok ti ehhez, hogy én, mint anyukátok, hogy vállaljam el, vagy ne vállaljam, és akkor a Bendegúz rögtön, ne, anyu, ez ciki, nem, Isten, be fogsz öltözni fiúnak, meg ilyen, ne, Benyámin az ott táncolt, az még nem értette. Robi úgy nézte egy ideig, azt mondja, hogy mennyi, hát most mi? Hát szereted a bulit, szeretsz szórakoztatni, próbáld meg, hát nem adsz érte semmit, hát kifizetnek, úgyis attól izgultál, mit fogsz csinálni, hát mondom, de mondom, nem tudok úgy énekelni, nem baj, hát meg vedd úgy, hogy szórakoztatni mész, hogy azt meg tudod. Már mondom, jó, akkor megpróbáljuk, akkor elvállaltam, akkor kijöttek a nevek, hogy kikkel leszek én együtt. Én azt hittem, hogy majd lesz több színész, meg szón, meg ilyen szórakoztató, meg akárki. Mindegyik énekes az elejétől, még 18-an voltunk, abból ketten nem voltunk énekesek, én meg a Simona Szalátová, aki egy stand-upos. Úristen, mondom, ezt meg fogom szívni. De ott ott Karcsi, nem? Hát de ő énekel, nagyon jól énekel, hogy az igaz, három igaz, és fél oktávot énekel, úgyhogy elmentem az első. És hogy küldjek ilyen felvételt, mondom, nem küldök semmit, mondom, vagy akarnak így, ahogy vagyok, vagy én nem küldök se, nem még semmiféle castingra, mert abban mindig rossz vagyok.
De hogy mégiscsak, hogy valamit, hogy a hangterén, akkor felénekeltem a jazz-t a Chicagóból, mondom, ezt esetleg, abban majdnem biztos vagyok. Akkor a Van Bauert megkértem, hogy feléneke, hogy javítkos ki egy kicsikét, hogyha tudod. Akkor azt elként mondták, hogy oké, én abban voltam, hogy akkor ez lesz az első számom, mert kevés volt az idő. Majd tanulgattam is a szövegét, így. És aztán felhívtak, hogy jó, hogy akkor egy hét múlva lesz az első felvétel, hogy Lucie Bila Tigzsice. Mondom, az meg mi? És akkor belehallgattam egy ilyen ACDC szám átcsinálva, mondom, nem létezik. Ja. Mondom, hogy én a Odd Jazz-t akarom énekelni, az egy kis komfortos, jó érzel, hogy nem, hogy ezt el kell indítani egy kemény számmal. Akkor hívott az énektanárnőm, hogy meg kéne nézni a hangterjedelmet, hogy milyen hangba tegyék be. Akkor mondom, jó, mondom, otthon vagyok a gyerekekkel, akkor bemegyek a vendégszobába, hogy akkor egy pillanat, és akkor mondja, hogy na, akkor kezdjed, mondom, nem, hogy gyerünk, tedd bele magad, mondom, muszáj, hogy ki tudod énekelni, akkor elkezdtem ott én, gyerekek rögtön beszaladnak, anya, mi van? Hát mondom, semmi, mondom, csak itt próbálgatok, Benjamin is néz, hogy anya, miért kiabálsz? Miért kiabálok? Csak mondom, itt a nénivel telefonnak, mindjárt kimegyek. És akkor a Bendegúz így ránézett a Benjaminra, hogy ne félj, Benjamin, anya, ez csak 10 hétig fogja csinálni. Úgyhogy így indult az én karrierem, akkor az első főpróba betették a fülembe a zenét, a mikrofont a kezembe nyomták, gyerünk, énekelj. Hát az, ami szörnyű volt. Tomi éppen nálunk volt, amikor az első főpróbáról jöttem haza, totál összetörve, hogy én nem vagyok normális, hogy én mibe mentem vele. De végül megnyerted. Mert elküldték ugye a főpróbát videóra, WhatsAppon, hogy mi is az, amit te csinálsz. Úristen, sírva ment a énektanár után. Hát mondom, ez szörnyű. Mondom, én ezt nem akarom. Mondom, te azt mondtad, hogy az jó, amit csinálok, de ez szörnyű. Hogy mondom, mert ugye előtte ilyen gyerekek énekeltek, mondom, hogy de miért nem mondod meg nekem, hogyha ez hogy nem igen. Jó? Mondom, én kemény rendezőkön nőttem fel, mondom, nekem nem kell dicsérni, meg nem kell engem pátyolgatni, meg olyat mondani, ami nem igaz. Mondom, én ezt látom, mondom, ez nem jó. Mondom, ha ez nem jó, akkor mondd meg nekem, hogy ez így nem jó, csináld meg jobban. Mondom, én ehhez vagyok hozzá, azért erre van szükségem. Időben vagyok? Nem, én persze mondtam. És akkor mondta, hogy ja, jó, hogy akkor oké. És először ugye mentem haza az úton, mondom, én ezt nem akarom. És aztán van bennem egy olyan, hogy aztán átlendülök, és aztán azért is megmutatom, és azért is megcsinálom, és majd én megmutatom. Annyira felhecceltem magam, hogy a kis dalocskámból csináltam egy ilyen death metal akkor azt is elküldték, mondom, jó, hogy ez se az út, igen. Mondom, de már csak egy lehetőségem van az élesben, mondom, akkor majd ott valamit kitalálok, hogy valami közte. Igen. És akkor lement az első dal, és akkor jöttek ilyen pozitív visszajelzések, hogy ez jó volt, ez nem volt olyan rossz, és akkor elküldték nekem is az originált, ahol kicsit ugye meg van igazítva, és akkor ott kezdtem ilyen önbizalmat kapni, hogy akkor lehet, hogy nem is annyira rossz, és aztán jöttek a következő körök, és akkor egyre jobban lazultam el benne, és aztán azt mondtam, hogy most tényleg szórakoztatni fogok. Nem fogok figyelni arra, hogy ki hogy énekel, ki hogy skálázik a WC-ben, meg ki hogy készül fel, mondom, én ennyit tudok, ennyit szívesen adok, és megpróbálok én szórakozni, mert ez máshogy nem lehet meg szórakoztatni, és aztán így sült el. Hát az volt benne, hogy aki feladja, nem lett a győztes, te nem adtad fel, és győztél. Nem adom fel. Hölgyek, beszélgettünk munkásártokról, mindenféléről, de hát pár nap múlva itt van előttünk a karácsony. Hogy készültek a karácsonyra? Hát... Nálunk, most én beszéltem. Jó, nálunk úgy szokott lenni, hogy mi kicsit meghosszabbítjuk a karácsonyt magunknak, mert ugye rá kellett jönnünk, hogy az a csoda, ami szenteste van, az nagyon gyorsan eltelik, és ezért maga a várakozás idő az a legszebb része az egésznek.
Ezért mi onnantól kezdve, hogy jön az advent első vasárnapja, addigra feldíszítjük kompletre az egész házat, tehát minden csillog, minden villog. Tomi nagyon nem szereti a gicset, de mondtam, hogy szokja meg, mert hogy ilyenkor bármi megengedhető, ilyenkor semmi se sok. És most már úgy megszokta, hogy minden villog, minden föl van díszítve. A gyerekek aláírom, imádják, igen, a gyerekek imádják. A szívékház olyan, hogy azt hiszed, hogy amerikai házat tettem mehetényre. De tényleg ő belülről is, de én tényleg szeretem belülről is, minden zugba legyen valami kis meglepetés, és ezt úgy el is várják azt, hogy minden este mécsesek égjenek, és imádják azt, hogy reggel, amikor felkelnek, még kint sötét van, de már én akkor meggyújtogatom a mécseseket, és megint arra a hangulatra ébrednek, és akkor mi így várjuk a karácsonyt, és körülbelül egy héttel a szenteste előtt, tehát a advent harmadik vasárnapján akkor szokta hozni az angyalka a fát, mi akkor feldíszítjük, és már úgy várjuk, hogy nem aznap stresszelünk, tehát, hanem ott már így van, már kész a fánk. Előző nap elkészítjük szépen, nyugodtan az ételeket, aznap már csak, mit tudom én, pulykát sütünk, tehát hogy ez egy kicsit így átmentünk ilyen amerikaiba. De Tomi süti a pontyot, nem? A Tomi, igen, ő főzi a halászlevet, ebből is volt egy tök jó sztorink Kassán. Úgy összevesztünk. Karácsony napján úgy összevesztünk a valamin, hogy megfogta az egész, mert nekem nem ízlett, mert túl sok volt benne a, mit tudom én, a szalonna, fogta és kiöntötte az egészet a színész lakáson. Körülbelül 10 perc után mentünk venni minden finomságot, és akkor újból kezdtük, úgyhogy ezért most már úgy csináljuk, hogy előző nap főzzük meg a halászlét, és aztán nekem sokáig én pontyot csináltam aznap, de aztán rájöttem arra, hogy mindig másnap érkeztek még vendégek, és holott egész nap sütöttem, főztem, másnap kezdtem előről. És akkor a gyerekek mondták, hogy hát miért nem sütünk egyszer bébi pulykát, mert hogy az milyen jó. És akkor sütöttünk egy töltött bébi pulykát, és az csodálatos, a sikeredett a majonézes krumplival, és másnap, amikor jöttek az emberek, akkor még finomabb volt a pulyka, mert az egészet lehetett szeletelni, kész volt a majonézes krumpli, ami szintén finom volt, és én ott ültem, nyugodtan, nem kellett főznöm, nem kellett, és mindenki el volt ájulva a kajától, és onnantól kezdve azt mondtam, hogy na, nekem ez kell. Igen. És nálatok? Nálunk van az én elképzelésem, meg van a realitás. Mi a különbség a kettő között? Rengeteg, minden. Ugye nekem három férfi, én három férfivel élek együtt, és még a kutyánk is férfi, úgyhogy anya... Nem könnyű szerep ez. Nem, egyáltalán. De most már kezdek belenyugodni, hogy ez már így lesz, úgyhogy én... Hát mi már most úgy elkezdtünk készülődni, ugye most legalább tudom a gyerekeket motiválni végre, hogy legyenek már szótfogadók, és pakoljanak össze maguk után, mert jön a Mikulás ugye először, aztán a Jézuska, úgyhogy már lehet lassan gondolkodni az ajándékokon, meg a levélíráson, stb. Úgyhogy nekem még kicsik vannak, ugye. Ő, Bendegúz 8 éves lesz januárban, de még mindig hisz a Mikulásban, meg a Jézuskában, meg a angyalkákban, mert nagyon remélem, hogy suliban nem fog elkezdte elcseszni. A másik még kicsit, az csak 3 éves. Az csak 3 éves, igen. Úgyhogy mi már most úgy hangolódunk az egészre, és aztán van egy időszak, amikor kitaláljuk, hogy mit fogunk sütni. Nem tudom, ezt szoktatok el. Igen. És mit fogtok sütni? Hát ez mindig hát ilyen apró süteményeket szoktunk. Igen, de aztán... az mindig változik, hogy igen, éppen mi... Mindig előszedem a karácsonyi receptes újságokat, és akkor leülünk, és akkor ezt meg ez, ez tavaly jó volt, ez nem volt jó, azt próbáljunk valami mást, újat, igen. És aztán én bevásárolok hozzá, és elkezdünk sütni, együtt először, ugye, aztán 10 perc után a fiúk megmondják, és amikor kiszétdobálták az összes lisztet, tésztát, mindenhol van minden, akkor elmennek, és néznek a mesét, és akkor anya végre bekapcsolja szépen a zenét, meggyújtom a gyertyákat, azt addig nem lehet, mert biztos felgyújtatva, hát. És aztán én úgy magam megcsinálom, és milyen jó is az néha az egészen lefutni. És aztán
aztán meg úgy... Találkozunk úgy a templomba. Vagyunk, igen, aztán találkozunk a templomba. Éjféli misén vagy előtte? Nem, előtte. Aznap mindig, igen, és akkor négy órakor van egy szép karácsonyi, igen. És aztán ugye... És aztán megírjuk a leveleket. Te mikor szoksz menni, lemaradsz? Később mész a misére? De nekünk csak ez azért volt... Ez csak azért volt, mert én voltam a rejtett Jézuska. És nekünk pont idén van az a krízis, hogy a Vircsi 10 éves lett, és körülbelül olyan 3 hete vagy 4 hete volt az, hogy jött és elkezdett sírni, és mondja, hogy mondjuk meg neki őszintén, hogy tényleg nem létezik a Jézuska. És mondjuk, hogy de Vircsike, de létezik. De mondjuk meg, mert őt mindenki már kineveti az iskolában, mert ő az egyetlen, aki hisz benne. És annyira elkezdett sírni, hogy egyszerűen nem tudtuk tovább tartani. És akkor ő elkezdett zokogni, bement a, hogy ő egész életét hazugságba élte le, bement a WC-be, sírtak, hogy gyorsan hívtuk a Rékát, meg az Ádámot, hívjátok fel a Virágot, próbáljátok meg lenyugtatni, és akkor nagy nehezen egy 3-4 órába telt, mire sírásból lenyugodott, odajött, és azt mondja, és a Mikulás, és ott elkezdett röhögni, és akkor ő meg elkezdett zokogni, de olyan szinten, hogy ezt már nem lehet. És akkor, amikor ez mind lezajlott, akkor még kijött egyszer, és mondta, hogy és a tavalyi Jézuskának a levele, és ott meg már nem tudtunk megszólalni, és akkor 2 napon keresztül sírt, zokogott, és próbáltuk magyarázni, a nagy tesók is, mi is, úgyhogy, de most már átcsaptunk abba a helyzetbe, tehát hogy úgy éreztük, hogy idén nem is lesz jó a karácsonyunk, pont emiatt, mert hogy elveszett. Igen, elveszett, és aztán magyaráztuk neki, mert ugye a kicsik, tehát a nagyobbaknál mindig könnyű volt, hogy az Ádám ugyanígy élte meg, de akkor ott volt a pici Virág, aki akkor született, és mondtuk, hogy a Virág kedvéért próbáljuk meg, mert ugye közöttük nagy a korkülönbség, 8 meg 12 év, és akkor a Virág kedvéért ők tovább mentek ebbe a karácsonyi történetbe. És aztán most meg azt mondtuk, hogy de hát mi hiszünk benne, tehát hogy nekünk se jutna mindenre pénzünk, és mi hisszük ezt, és most úgy belement ebbe a játékba, hogy ő is hiszi, és írja majd a Jézuskának, ja. Tehát hogy most így át. Tehát a Jézuska segédletével van az ajánlás. Abszolút, valóban. Így van, mondtuk, hogy a Jézuska segít abban, hogy anyának, apának legyen annyi munkája, hogy tudjon pénzt keresni, és így. A karácsony esti menü ponty, vagy mi? Hát nálunk eddig mindig káposztaleves volt, ezt én hoztam Rimaszombatból. Igen, Rimaszombatból, mert ott káposztaleves, ponty, meg krumplisaláta. Robinál lencseleves volt, hallal, gondolom, de ugye a káposztalevest rájöttünk, hogy senki nem eszi, csak mi eszünk. Igen. De viszont akárhova elmegy, mindenhol káposztaleves van, úgyhogy mondtuk, hogy nem is kéne ezt erőltetni, úgyhogy most tavaly volt először, hogy halászlevet ettünk mi is, de akkor rendeltük, nem kellett volna, de most mi fogjuk megfőzni, úgyhogy arra kíváncsi vagyok, hogy milyen lesz, és akkor a többi marad, ugye a rántott süllőt szoktunk venni, mert abban nincs szálka, meg szeretjük, és a krumplisaláta persze. Szilvia, nálad? Hát nálunk ugye marad a halászlé, amit csak a Tomi tud megfőzni, én mondtam is, hogy azt biztos, hogy nem tudnám, tehát imádom. Igen, igen, tehát hogy én nem tud nekem más halászlé ízleni úgy, mint az övé, és ugye nálunk a töltött pulyka van, mert azt szeretik, és majonézes krumplival. Persze szoktunk halpatkókat is külön sütni, mert a Tomi meg azt szereti, úgyhogy, de igazából ez a gyönyörű bébi pulyka, ez egy olyan látvány ott az asztalon, hogy hihetetlen. A sok munka mellett mit lent számotokra karácsonymárás? Hát én például nagyon szeretem már az őszt is, amikor elkezd besötétedni, és már 4-kor sötét van, én azt imádom. Persze imádom a nyarat is, jobban szeretem, de viszont ennek van egy olyan hangulata, hogy mindenki úgy elcsendesedik, azt érzem, mindenki úgy begubózik, meg együtt vannak, meg a családok úgy visszatérnek a nyári helye hújából, és én ezt imádom, amikor 4-kor hazajövünk, és már sötét van suliból, akkor gyorsan megtanulunk, akkor gyorsan olvasunk valamit, és aztán így lelassulunk, és akkor beszélgetünk, meg gyertyát gyújtunk. Bendegúz elkezdett most zongorára járni. Hát ez valami csoda.
egyedül tanulja meg a dalokat, most már megtanulta a Kiskarácsonynak, meg a Jingle Bells, meg ilyeneket megtanul, lehúzza igen. interneten, nem tudom, hogy csinálja, de egy-két óra alatt jön egy új dallal, úgyhogy nagyon örülünk neki. Úgyhogy most már zongora is van otthon, úgyhogy most már ez is ad egy ilyen plusz hangulatot az egész háznak. És ezeket a nagy beszélgetéseket szeretem, mert pont ezt a várakozást, ezeket a meleg ételeket, ahogy sül a kenyér, a sütemények. Tehát a karácsony a meleg ott van. Igen, ez egy, de szerintem ez minden házban így van, főleg ahol még gyerekek is vannak, ez egy nagy csodavárás, ez egy ilyen, ez gyerekek szemébe az a csillogás, mindig ez a kíváncsiság, ez a még egy valami felkerült valahova, ja. vagy készítjük a díszeket, a műfánkon csak olyan díszek vannak, amiket mi csinálunk, úgyhogy mindig, minden évben több van, meg több van, úgyhogy alakul a dolog. Van olyan hagyomány, amit otthonról hoztatok? Hát nekem ez a rácponty volt, de aztán igazából abból váltottunk át, mert rajtunk kívül nem szerette senki azt a rácpontyot. Tehát inkább mi így kialakítottuk a saját magunk hagyományát, úgymond, hogy mit, hogyan, miután, és szerintem is így, uh-huh. így a természetes. Én is szeretem ezt, hogy besötétedik, szeretem azt, hogy hazajön ugye a Rékánknak, már van barátja, a Ádámunknak is van barátnője, és egy ilyen, ami nekünk úgy nem igazán adatott meg, hogy egy ilyen nagy családias környezetben ünnepeljünk, az most így a gyerekeink által megadatik, és mindenki imád társasozni, és hatalmas társas partik vannak nálunk, de ilyen éjfélekig nyúló, hogy én azokat imádom, tényleg. Volt olyan, arra nagyon emlékszem, egy két éve voltak nálunk barátaink, valami 14-en meghívtuk őket, hogy majd valamit sütünk, meg nem tudom micsoda, és akkor elment a villanyunk. De mi akkorát bulisztunk ott 6 órán keresztül, minden gyertyánk elégett, mindent meggyújtottunk, mindent fölettünk, ami hidegen föl lehet tenni, de annyira jó volt, hogy nagyon, én pont ezeket szeretem, ezeket a nagy beszélgetéseket, ezeket, hogy nem a tévét nézzük, azt is szeretem, amikor közösen nézünk a tévét, és azt szeretem a legjobban, hogy a nagyok is ezt úgy igénylik, hogy nem az van, hogy ők így külön vonulnak, hanem mindenki együtt akar lenni, még beszélgessünk, még egy kicsit csináljunk, még szóláncozunk, még ezt csináljunk, még azt csináljunk, és a maga a filmnézés is olyan, hogy megszavazzuk. Például nálunk most hatalmas nagy Halloween-i parti volt. Tehát mindenkinek be kellett, mert a Virchi nagyon szereti Halloween-ozni, és mindenkinek be kellett öltözni, de aha. egyesével mindenki, a Réka, a Dani, a barátja, az Ádi, akit most operáltak, és csak mankóval tudott, ő barátnője, őt sminkelte ki, a Virchi, a Tomi, én, és akkora volt külön a Virág kiírta, volt smaci parti, volt mit tudom én, fotófülke, tehát, hogy ő az egész házat kidíszítettük, és csak így együtt voltunk 7-en, de olyan jó volt, zenét engedtünk, táncoltunk, és mindenki véresen komolyan fölöltözve maszkokba, akkora buli volt, hogy imádtuk. Hölgyek, olyan gyorsan elszaladt ez a másfél óra. Mennyi? Több mint másfél órán vagyunk túl, hogy szívesen folytatnám még ezt a beszélgetést, ha megegyezhetünk, vagy eljöttük a másfél, de még van két kérdésem. Az egyik az, hogy ha tehetnétek mindenki karácsonyfajával valamit, mit tennétek? Szilvia. Mármint nem tárgyit, ugye? Bármit, mit tennétek a karácsonyfalán, ha tehetnétek, ti volnátok azok, megtehetnétek, hogy mindenki karácsonyfajával mi kerüljön? Hát én sok mindent tennék. Most egy dolgot csak? Mondtad kettőt is. Jó. Hát én a szeretetet, a nyugalmat és az egészséget. Én ezt, tehát a szeretetet, a békét és az egészséget én ezt tenném oda, mert hogyha ez megvan, akkor onnantól kezdve minden megvan. Jó, Viki. Hát nem tudom, ezeken felül természetesen én talán azt kívánnám az embereknek, vagy azt szeretném beléjük súlykolni, vagy adni nekik, hogy ne féljenek, hogy valami olyan érzést, hogy nagyon, nagyon csúnya világot élünk, szerintem.
mármint ami kintről jön felénk, és most sokat voltam Pozsonyban, és rendesen megijedtem, hogy mi történik, hogy ugye voltak mindenféle gyilkosságok, meg robbanások, meg volt ez a Covid, és az emberek rettentően elkezdtek félni, hogy valahogy valami olyat kívánnék, hogy próbáljanak máshogy nézni ezekre a dolgokra, hogy nem mindjárt a félelem jusson az eszükbe, hanem tudom, ez nehéz, csak hogy valahogy kívülről látni az egészet, picit elgondolkodni azon, hogy miért is történnek ezek a dolgok, mi az, ami nekem szól ebből a történetből, mi az, amit én tudnék esetleg máshogy csinálni, hogy a másiknak jobb legyen. Egy kis toleranciát kérnék mindenkitől, egy kis odafigyelést, az, hogy segítsünk egymásnak, és ne azt nézzük, hogy annak a másiknak mi van, nekem nincsen, nekem miért nincsen, ne ez a utálat legyen egymás között, hanem fogadjuk el, hogy neki ez az élet jutott, nekem ez az élet, ezt így tudom csinálni, ezt tudnám jobban csinálni, ha lenne hozzá kedvem, és ne legyünk lusták szerintem. Igen. Hogy ne irigykedjünk a másiknak, hogy neki milyen van, vagy hogy él ő, hanem a saját kis életünkkel, saját családunkkal törődjön mindenki, hogy azt tápolgassa, mert így tudunk szerintem valahogy kicsit nyugodtabban előbb. Igen, ez a befelé fordulás, ez fontos. Különben nagyon érdekes, amit mondott a Viki, hogy én bennem is volt mostanában pontosan ezek miatt, a dolgok miatt egy kis ilyen félelem érzés alakult ki, hogy féltettem a családomat, ugye a Rékapesten mi otthon a gyereket operálják, ilyen dolgok, és épp a Tomi mondta, hogy ne nézd meg a Facebookot, ne nézd meg ezeket a dolgokat, mert hogy az ember igazából arra van kitalálva, hogy a körülötte lévő tragédiákat be tudja fogadni. De most már a média, meg ez a nyitott világ által nem csak a körülöttünk lévő tragédiákat, hanem az egész világ tragédiáját zúdítják ránk, és ez okoz olyan szintű szorongást akár a gyerekekbe, vagy akár bennünk, hogy ezt már nem bírjuk feldolgozni. És ettől van nagyon az, ilyenek. Igen. Hát ugye a lányom az újságíró volt, és amikor szoktam tőle kérdezni, hogy hát valamit írhatnátok, ő volt is, azt mondta nekem akkor, hogy apu, nem az a hír, amikor a kutya megharapja a postást, hanem amikor a postás a kutyát. Itt tartunk. Így van. Igen, és, igen. Ez nagyon sajnálatos. Igen. És hogy igen. nem tudnak pozitív dolgot világra mondani, nem tudnak pozitív történetet elmondani, nem tudnak, nem az van, hogy nem az a hírértékű, nem ez a hírértékű. A negatív jó a hír. Dolog történt, hogy a hajléktalannak adtak kenyeret. Így van. És gyerünk, adjunk neki mi is. Hogy egy kicsit. És nem ennek van a hírértéke, tehát, hogy itt az a szörnyű, így van, az a szörnyű, hogy megkérdezed a mostani újságírókat, és azt mondja, hogy 10-ből 9 elolvassa a halálhírt, a szörnyűséget, a gyilkosságot, a tragédiát, de hogyha jót írnak, azt nem. És egyszerűen ők meg arról akarnak írni, ami olvasottságot hoz, de az olvasottságot meg ezek hozzák. Hát én ma nem arról szerettem volna beszélni, és nem is arról beszélgettünk, hogy mi a negatív, hanem inkább a pozitív dolgokról beszélgettünk, és ha hoz nézettséget, akkor jó, ha hoz még több nézet, akkor is még jobb, hiszen én nem vagyok profi riporter, csak kérdezek, megpróbálok rá választ várni. Még van egy ilyen kérdésem, van előttem 112 kérdés, 112 azért az emberekhez jusson el a 112-es száma, valakitől hívni, akkor a 112-t hívják. Ha 3-3 számot választotok belőle, én társítok mellé egy kérdést, hogy választok-e rá. Aha, jó. Én a 3-ast kérem, mert az a kedvenc számom. 3-as. Beszélj a legörültebb dolgokról, amit valahol véghez vittél. Húha. Nem tudom. Nem voltak őrültségeid? Én nem annyira. Én egy nagyon elég visszafogott, meg nagyon... Egy vidéki lány vagyok ki. Nem vagyok egy vidéki lány, meg szerettem a nagy, meg a bulikat is szerettem minden, de minden... Módjával. Én úgy félek olyanokba belemenni, hogy most ez, úristen, ez ekkora őrültség. Lehet, hogy annak tűnök, vagy azt hiszik, hogy a színésznők azok ilyen nagyon kicsapósok, meg a nem tudom mi, de
De nem. Nem. Egyszerűen nincs olyan az életemben. Ezt amúgy nem is szeretem, amikor jön egy riporter, hogy mondjál valami érdekeset az életemből. Hát nincs olyan, ami az egész életem érdekes. Érdekes, de nem kész. Olyan, ami... Igen, és abban próbáljuk kiszemezni, melyik ott a érdekesebb. Szilvi, egy számot. 16. Tominak a szülinapja. Igen. Hol? Így van. Így van. 16-os szám. A legrosszabb tulajdonságot. Legrosszabb tulajdonságom? Hát, ha Tomit kérdeznénk, azt mondanám... Én most téged kérdezem. De azt szerintem, hogyha hívják őt, akkor én már előre akarom mondani, hogy mi van, és mi, és hogyan, és várjál, ne azt mondd, nem, és belebeszélek. Tehát az Tominak a szólója, hogy... Nem, igazából gyorsabban gondolkozom szerintem sok mindenben, és belebeszélek. Ja. Tehát, hogy ez... Szerintem. Ez jó. Hát nem biztos. Szerintem nem mindenkinek. Sok mindenkit nem zavar. Ja, Viki, következő ja, szám. Még? Persze, 300. 15 az az én szülinapom. 15. Azt mondja, hogy elégedett vagy önmagaddal? Ja, igen. Szuper. Én mondjak számot? Fúha, de nekem most akkor így igazságtalan lesz, mert akkor most nem lesz az összes gyerekem benne. Legyen 28 az Ádi szülinapja. 28. Nem hát válaszolhatok négyre? Lehet. Hát melyik a legnehezebb sport? Hogy gondolod? A legnehezebb sport? Sportjáték. Jaj, én nem tudom. Sokan, mármint, hogy így... Hát nehézségi szinten gondolom. Erőemelés, ja, erős emberek. Én nem tudom, számomra, én azt tudom mondani, hogy számomra mi lenne az legnehezebb, az számomra olyan sport lenne, amiben a másiknak fájdalmat okozok. Tehát, hogy például box, vagy behúzok valami, jót. Igen, vagy a karatéban az, amikor már az ember védő felszerelés nélkül üt, mert én gyerekeim például karatéztak, és addig tudtak karatézni, amíg védőfelszerelés volt, mert onnantól kezdve, hogy odaütött, és a másiknak elkezdett vérezni az orra, és elkezdett sírni, onnantól kezdve az én gyerekem azt mondta, hogy én ezt nem akarom csinálni, mert nem tudom. Igen, lelkileg elviselni, és ez számomra a legnehezebb sport. Miki? Csak hasamra jutok, mert nem akarok senkinek szülinapozni, de 23. Azt mondja Robinak a szülinap. Ha megtudhatnád a választ a jövőddel kapcsolatosan való kérdésre, mi lenne a kérdés? Nem kérdezném. Nem kérdezném. Nem. Szuper. Minek? Szilvi? 11. 11. Foci csapat bal szélsője. Bircsikének a szülinapja. Igen. Azt mondja, hogy könnyen zavarba lehet téged hozni? Igen. Tényleg? Nagyon. Igen. És nagyon. Akkor még egy ráadás kérdés. 19. Az a Rékámnak. Annyi gyerekünk van. Hát igen. Te nagyon aktív vagy pihensz a szabadidődbe? Nem. Aktív. Én soha nem pihenek. Én mindig vagy kenyeret dagasztok, vagy sütök, vagy főzök, vagy gyomlálok, vagy valamit, bármit. Akkor jó. Úgyhogy nagyon aktív. Viki se érezze az, hogy csak áramkérdést kapott. Na, hát akkor 21. Hát az 21 az mindent visz kártyába. Igen. Szerinted melyik szónak vagy mondásnak kellene visszatérni ebbe a világba? Óha, lehet, hogy soknak. Hát most el kell ezen gondolkodnom. Hát nem tudom, hogy van-e ilyen közmondás, de én azt mondanám, na, akkor lesz. Hogy lesz most ez a te közmondásod lesz. Sose csinálj másnak olyat, amit nem szeretnéd, hogy te neked is csináljanak. Hát az azt szerezd fel a barátodat, nem? Majdnem az. Csak más szavakkal elmondom. Igen. Szebben talán elmondva. Igen. Jobban megfogalmazva. Hölgyek, nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttek a stúdióba. Köszönjük a meghívást. És remélem, hogy nem ez volt az utolsó találkozónk, és még találkozunk a stúdióban. Kívánok nektek, családnak, békés, boldog, áldott karácsonyt. Minden jót az új évben. Köszönjük szépen. Köszönöm szépen. Viszont kívánjuk a legjobbakat.